magát. Nem, mindegy, úgyhogy barna lesz, vagy Istenem. inkább fekete. A barnát a gödik használják. Mi ez? Ez egy blokk. Akkor végén. Passz, suli. Jó, Geri Mester, így nyerném meg. Jaj, tudom. Én nem. De bazd meg, nem áll, én is akarok, nem akarok utolsó. De mi a faszom ez? De miért nem mondom ember? Geri, ilyet kérünk külön live-ba. Benne vagytok, hogy játszunk két külön live-ba, így nagyon sokan? Ja. Smarag. Mi ez? De mi a smarag angolul, te pöcsfasz? Ja. Geri Mester kapott egy pontot. De nem ki lett bannolva? Tudja, azért előzött meg, Csak abból a körből. Kilet kibannoltatok abból a körből. Szerintem csak nem rajzolhat. De most már szerintem fog. Ja, vagy... Miért nem én? Még mindig X van nála. Lehet nem fog tudni rajzolni. Nem merjük Surit megröportolni. Nem már. Ezért ignorar vagy mi. Most már tud. Ez mi? Söri? Nem ülve. Mi a fófasz ez? De azt hogy kell kitörölni? Ja, hogy? Összeállás info. X. Ki akartam törölni ezzel a számot. Te mi? Új lapot kezdve. Nem fogok új lapot kezdeni. Ezt a lusta kurva egyáltalán. Ó, tudom! Bazd meg. Azt a rohadt 14 ember és meg vagyunk gyerekek. És megint 6000-en itt vagyunk, azt a rohadt életben, szavaztok. Háló? Ki nem találta még ki? Az nem tudom, Nem de egy tudtam leírni. keretén. Chemical. Két ível írtam, sima ível. Chemistry pontos e-mail. Nem már bimbócsar le. De én még mindig nem rajzoltam, geci. Most jössz te és ez az utolsó. Pont idővel, úgyhogy most le kell győznöm csavart. Ne. Ez túl egyszerű lenne, úgyhogy Nehezítve rajzod akkor. nehezítek, ja. Igazából nem... Várja. Mi ez? Várja. Várja. Kicsit félreérthető, de pont ezért, hogy ne legyen olyan egyszerű. Itt ez nincs ez a vonal, csak... Ez bekarikázó. Nem, a karika kell oda. De ez ide. valami címer? Mondjuk, tehát Minek? ez egy foci csapatnak a címere, és azt kéne megtudni, milyen ország. Milyen országnak. Na, ügyesek jöttek. Csak egy bazzeg nem tudtam volna jobban lerajzolni. 150 000! 150 000! Te nem Scotland, akkor mi? Mi van odaírva? Ja. Ja, úgy ez nagyon nem hasonlít arra a logóra, Geri. A lófasz nem! 150 000 gyerekek! Ja, spanyol bazdmeg. Egy bikát rajzoltál volna. Easy Winguy. Pikát! Easy Winguy. Mizu Suri, nagyon megjelent fejünk. Na, player unknown-ozunk? Sushi Ja. Aha. Kégetetek Vissza, az, aki Triki. bannoltatok. Na, még éjszaka lehet még ilyen amúgy, by the way. Ja, vagy a World of Tanks a végén, nem. De... De lehet, Ezt mi nem tetszene Mr. Népnek. De... Lehet azt kéne. Pedig Vagy már nagyon akartak, hogy adok votos akkot, meg bejelöllek voton, csak mondd meg mi a neved. Gyerekek, miért vagyunk itt ennyien? Fél 12... Miért ne? Meglett a cél. Azt a mindenit, gyerekek. 6500-an itt vagyunk, vágod? Az szép. Ez a De FC csak a Barcelonának rajzolós a izéje játék volt, Geri. Csak amúgy azt én találtok a rajzolós játékot, csak mondom köcsögfaszok, hogy ezt játszunk. Jó. Mondjad? Ez az izé Barcelonának a címerakat Most nézem alatt az Én is pont a náj volt. Ah, Geri, láttad a izét? A
Értő szám.